Szálljatok már le rólam! Tiénem az ebéd! Visszacsap, mint az otthoni moszlék! Otthoni készítésű rakétával támadta meg nem kedvelt osztálytársát egy fiatalkorú tanuló egy budapesti iskolában. Tehát Tamás bűnösnek vallja-e magát a rakétatámadás ügyében? Bíró úr, beismerem, én voltam az elkövető. Erre a korosztályra kiszabható maximális szabadságvesztés mértéke 3 év, amit ennek a büntetnek a beismerésével megítélek. Pocsék egy éjszaka volt ez. Jó reggelt, börtönlakók! Remélem mindenki jól aludt. Megkérek mindenkit, hogy fáradjon az étkezdébe reggelizni. Jó reggelt, jó reggelt! Jó reggelt mindenkinek! Szia, kislány! Kislány! Tessék, itt a reggelit, te csibész! Köszönöm szépen! Nem tűnik rossznak ez a tükörtojás, ahhoz képest, hogy bőriben vagyok. Szia! Szabad esetleg ez az asztal? Hát persze! Csőskacok, lecsüccsenhetek hozzátok? Nyugodtan, van itt még hely. Azt a de király! Hogy csináltad? A teleportálást? Titok. Legalább akkor azt mondjátok meg, hogy mit is kerestek itt. Az én esetemben hold ellopásának kísérletével vádoltak meg. Nem is értem még. Én, amikor még jártam a túlélő világomat, hosszas barangolásokat követően megpillantottam egy falut, miután beértem a központjába, találkoztam egy falusival, akinek olyan pocsék ajánlatai voltak, hogy megöltem. A gaztettemet pedig meglátta pont az, akinek nem kellett volna. A gólem pedig feljelentést tett rám, és így kerültem ide. Azt a kemény sztoriaitok voltak. Na de, van bármi ötletetek a szökésre? Te látom, tudsz teleportálni. Hogy csináltad? Ender Pearl-lel, de véletlen dobtam el, sajnos ez volt az utolsó. Skill issue. És neked, Gru, valami ötlet? Tudnék a minionjaimnak jelezni, mert a hajammal rejtettem egy jeladót, de nem biztos, hogy elegendő áttörő erőt képeznének. A HA! Megvan a terv. Annyit kell hozzá csinálni, hogy tegyétek el az evőeszközeiteket, s ha találtok bárhol botokat, szóljatok. Furcsa egy tervez. Oké, de ne siessünk még ennyire. Valamivel azért még meg kéne enni a reggelit valahogy. Ahogy mondtam, mindenki tegye el az evőeszközeit. Én szerintem megyek leedzeni a reggelit. Amúgy sem mozogtam ma annyit. Sziasztok! Viszlát! Ciao. Szerintem kezdem kapizsgálni, hogy a bot mire lehet jó.